Embernek teremtettünk, maradjunk is emberek. Legyünk úgy együtt szeretetben, hogy ne magunkat tegyük előtérbe, hanem a másikat. Hogy a másikkal önzetlen módon viselkedek, hogy előpróbálok jót tenni, mint ő. Számomra ezt jelenti kereszténynek lenni. Üdvözlégy Mária, kegyelemben teljes, az Úr van veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek Szent Anyja, imádkozz el életünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Amen. Egyszerűen az elején már letettük az alapokat azzal, hogy keresztények vagyunk, jól érezzük magunkat, emberek vagyunk, azok is akarunk maradni a buli alatt. Imádkoztunk és csönd is volt. Szóval nagyon normális módon jöttünk össze, szóval ennél idillibb módot én nem tudnék kitalálni. Nem az van, hogy mint tárgyak kezeljük az embereket, hanem mint tényleg itt mint személy vesz részt. Nem egymást tapossuk és próbálunk bejutni a ruhatárhoz, hanem egymást segítjük a heringpartiba, hogy mindenki letehesse a kabátját, mindenki bejusson, mindenkihez eljusson a szendvics, mindenkihez eljusson a sütemény. A Gödöllői Királyi Kastélynak a baloldali szárnyában van egy közösségi helyünk, a Gödöllői Fiataloké, ez a klub néven ismert helység. Van két helyiségünk, az egyik a tánc, a másik a beszélgetős, félrevonulós rész, és van ez a köztes folyosószerű járat, ahol vagyok én a pulttal, meg vannak kijebb a csocsók. Ez már nem az első ilyen nagy létszámú parti, amit szerveztek. Honnan indult? Néhány évvel ezelőtt egy locsolóbuliból nőtte ki magát, ahol is a nagyböjt végét, illetve a feltámadást ünnepelve kicsit összekötöttük a néphagyománnyal, a locsolkodással a rendezvényt, és abból vette kezdetét ez a sorozat. A célja egész egyszerűen annyi, hogy egy olyan közösségben lehessünk együtt, ahol felvállalhatjuk önmagunkat, ahol egymás között tanúságot tehetünk a hitünkről, és ahol tanúságot tehetünk a világnak együtt arról, hogy mi kik vagyunk, és felvállaljuk azt, hogy miért vagyunk együtt, mi köt össze minket, aki nem más, mint Jézus. Mi az, amit téged minden alkalommal visszahoz ezekre a bulikra? Természetesen a lányok, az a parti hangulat. A társaság mindenképp, és hogy mindig vannak új arcok. Nagyon szimpatikus a társaság, például találkoztam olyan fiatallal, akivel 3 vagy 4 éve együtt jártam Hitalra, Maglódra, és most a mendeiekkel jött. Tök jó. Lendületes, pörgős, és a zene is igényes nagyon. Ugyanúgy, ahogy egy diszkóba, szórakozó helyre elmennek a fiatalok, ugyanúgy jöhetnek el ide is. Imádsággal kezdjük az összejövetelünket, ami nem arról szól, hogy egész este imádkozunk, hanem hogy ezzel kezdjük, hogy ez hassa át az egész együttlétünket. De ugyanazok a dolgok megtalálhatók. Fogyaszthatnak alkoholt a fiatalok bizonyos kereteken belül, hallgathatnak kedvükre való zenét, táncolhatnak, megfelelő technikai eszközök rendelkezésre állnak, amik feldobják a buli hangulatát. Próbálunk olyan eszközöket alkalmazni, maga a látvány, a hangzás, ami ugyanúgy ott van a nagyvilágban is, de maga tényleg az, hogy egymásra valamilyen szinten odafigyelünk, az, hogy nem érzem azt, hogy most tetszik egy lány, mit tudnék vele kezdeni, önző módon, hanem az ember keresi a párját, keresi a másikba a szemét, és nem az, hogy most, hogy nekem milyen előnyöm válhat belőle. Mindenki azt hiszi, hogy a keresztény fiatalok azok úgy buliznak, hogy rózsafűzéreznek óránként, és teát szürcsölgetnek, gyöngyöt fűznek, és közben nevetnek a különböző papi poénokon. Tévedés, a keresztény fiatalok normálisak,
intelligensen, igényesen buliznak. És a szellemiség az megadja azt az alaphangulatot, hogy együtt vagyunk. Nem különböző helyekről jöttünk, különböző emberek vagyunk, akik most jól akarják magukat érezni, és nem egy egoista hozzáállás van itt az emberekben, hanem bárkit, ha megkérdezel, akkor az az elsődleges szempontja, hogy ő jól érezze magát, de ő se érzi magát jól ezen a bulin, ha a többiek nem érzik jól magukat, és ezért mindent megtesz, hogy a többiek is jól érezzék magukat. If sweet death should ever conquer me, let me know, boys, let me know. If you hear them coming, won't you let me flee? Let me go, boys, let me go. Számomra egy nagyon komoly célt jelent kereszténynek lenni. Nagyon komoly és nehéz feladat. Ugyanakkor mindent megkapok ahhoz, hogy ezt a feladatot teljesíteni tudjam. A testvéri szeretetben legyetek gyöngédek egymáshoz. A tiszteletadásban előzzétek meg egymást. A buzgóságban ne lankadjatok, legyetek tüzes lelkületűek.